Szóval mióta megtanultam beszélni, gyakorlatilag másfél éves korom óta be nem áll a szám, és tulajdonképpen egy heroikus pózban becsúsztam a színpadra, mint John Travolta a Stayin' Alive-ban, mindezt úgy, hogy egyetlen egy szót nem beszéltem spanyolul, azon kívül kb. Hogy olé. Kukucs! Hopsz! Pont olyan cipőt vettem föl, ami alkalmas a kertben lévő sétákra. Sziasztok, Madár Veronika vagyok. Sokan ismertek már, de azok kedvéért, akik most látnak először, röviden bemutatkozom. Nyugi, nem kezdem el a születésemtől, vagy egészen a korai évektől. Hopp! Hát igen, itt még cuki voltam, mert akkor jó hosszú ideig itt ülnénk. Szóval mióta megtanultam beszélni, gyakorlatilag másfél éves korom óta be nem áll a szám, és színésznő és énekesnő szerettem volna lenni. Bevallom, gyakran az őrületbe kergettem a rokonokat, mert állandóan egyszemélyes előadásokat szerveztem, amiket mindenkinek kötelező volt végignézni. Ugye adott a testalkatom, van itt rólam egy fotó az Oviból, ahol jól láthatóan mindenkinél egy fejjel magasabb vagyok. Szóval a testalkatom miatt a szüleim a sport irányába is megpróbáltak terelgetni. Tehát hiába voltam magas, a kosárlabda az nem jött be, viszont az úszás az a mai napig az egyik kedvenc sportom. Mondjuk hiába úsztam viszonylag jól, stabilan és gyorsan, az irányérzékem annyira sajátos, mondjuk így Madár Veronikás volt, hogy ez a pályán általában keresztben vagy cikcakban haladtam, ami valljuk be őszintén nem volt a leghatékonyabb módja az elsőként való célba érésnek. Azt is mondhatnám, hogy egy új stílust teremtettem, ugye? Tehát sajnos ezt az edzőm annyira díjazta, hogy a versenyeken általában a tartalékcsapatot erősítettem. Úgyhogy tényleg nem kellett sokáig győzködni a szüleimet, hogy az általános iskolát inkább ének-zene tagozaton folytathassam. A gyerekkori aktív sport jótékony hatásaiért tényleg a mai napig hálás vagyok, és a széles hátam és a vállam formájában ezt a mai napig őrzöm, és innen is puszilom az elmúlt bő másfél évtized sztálisztjait és öltöztetőit, illetve a divat szakembereit, mert szegények az alkatomból eredő méretkavalkádban nagyon sokszor beleőszültek, amikor ruhákat kellett adni rám. Mindegy, erről ennyit. A művészetek iránti rajongásom miatt adta magát, hogy a középiskolát egy irodalom-dráma tagozatos gimiben folytassam. Hopp, itt van egy újabb fotó. Ez az Országos Diákszínjátszó Fesztiválon készült csurgón. Most tényleg gyerekek, megismernétek rajta a lelkes, szőke loboncú fiatal tinit, na az vagyok én. A Vörösmarty Mihály Gimnázium elvégzése után először egy idegenvezető és hostess felsőfokú szakképesítést szereztem, ez nagyon jól hangzik. És hát innen is vannak szép történeteim, például amikor telepített idegenvezetőként dolgoztam Spanyolországban, újabb fotók következnek, közben eszem egy bogarat, ne haragudjatok, nem tudom mi van, pedig vegán hetet tartok, szóval itt nagyon szőke vagyok, és nagyon komolyan telepített idegenvezető. Mindezt úgy, hogy egyetlen egy szót nem beszéltem spanyolul, azon kívül kb. Hogy olé, de a feladataimat megoldottam, és tényleg nagyon kevés embernek tűnt fel, hogy nem beszélem a nyelvet, és szinte soha nem tudtam, hogy hogyan kell pontosan visszatalálni a szállásra. Aztán végül egy olyan fordulatot vett az életem, hogy az egyetemi tanulmányaimat, és itt a történeti hűség kedvéért kimondom a teljes nevet, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem Bölcsészettudományi Karán kezdtem el, majd itt szereztem az első televízió és film, illetve elektronikus sajtó szakirányú diplomámat. Ez nagyon hangzatos volt, és ezzel párhuzamosan a Műszaki Egyetem, na szép lenne, Műszaki Egyetem, jó van Madár Vera, ezzel párhuzamosan a Miskolci Egyetem Bölcsészettudományi Karán szereztem német szakos diplomát, aztán jöttek a kisebb-nagyobb szerepek, amatőr társulatoknál, reklámok, még végül egy sorsfordító esemény történt 2004-ben, amikor is megkaptam Galambos Gyöngyi szerepét, és immáron 16 éve játszom az ország kedvenc kórház sorozatában Gyöngyi karakterét. Erről is vannak történeteim, de ezt majd később. Láthatottuk már színházban is játszani, az első társulatom az a Rutkai Éva Színház volt, illetve a Rutkai Éva Színház társulata, ahol már az első színpadra lépésem is emlékezetes volt, mert megcsúsztam a füstgéből kifolyó kocsonyás lén, és tulajdonképpen egy heroikus pózban becsúsztam a színpadra, mint
John Travolta a Stayin' Alive-ban. Igen, itt van erről egy fotó. A látszat ellenére ez nem a Rocky Horror Picture Show, hanem a képzelt riport egy amerikai popfesztiválról. Na most a közönség azt hitte, hogy ez a show része, úgyhogy óriási tapsot kaptam, de közben szegény színházigazgató a színfalak mögött tépte a haját, főleg miután még ezt meg tudtam fejelni azzal, hogy a meghajláskor annyira lelkesen lendültem előre, hogy a parókám konkrétan egy kedves néző fejére landolt, vagy fején landolt, talán ez így helyesebb, és tényleg nem viccelek. Az egésznek az volt a lényege, hogy még egy rózsát is elkaptam a fogammal a meghajláskor, úgyhogy erről ennyi, de megint elkalandoztam. Aztán jött az éles szín, ahol inkább a koreográfus idegeit borzoltam rendszeresen, mert ugye hát, hogyha egy igazi nő vezet, és mondjuk jobbra indexel, akkor egyáltalán nem biztos, hogy balra fordul. Megsúgom, a mai napig vannak problémáim azzal, nem tudom, melyik a jobb meg a bal kezem, vagy ja igen, nem, melyik a bal és a jobb kezem, jó, kész, ennyit erről. Sokan hallhatatok már különböző rendezvényeken énekelni is, akár önálló esteken. Erről is vannak történeteim, például egy városi rendezvényen esett meg az a sztori, hogy az akkori duett partneremmel a nagy kapkodásban csak azt nem beszéltük meg, hogy melyik dalt fogjuk előadni, és azt milyen hangnemben. Úgyhogy az ebből eredő kakofóniáért innen is elnézést kérek az érintettektől. Csúnya voltam magammal, kész vége, az önéletrajzomról most ennyi, és tényleg nem fogok azonnal kivesézni mindent, úgyhogy befejezem. Vegyétek úgy, hogy ez a hálám, hogy eddig is megnéztétek ezt a videót, közben Bukfenc is bejött köszönni. Alapvetően tényleg rengeteg dolog foglalkoztat. Szélsőséges esetekben még az is előfordulhat, hogy a videó szösszeneteim értelmes gondolatokat is tartalmaznak majd. Lehet, hogy ez most tényleg egy kicsit hosszúra sikeredett, de hát valahogy csak ki tudtam keveredni a barokkos körmondataimból. Sok a mondani valóm, higgyétek el, ami gyerekkorom óta mit sem változott, bárkinek bármikor lyukat tudok beszélni a hasába. Tényleg köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, annak ellenére, hogy ezt a kis videót úgy készítettem el, hogy nem tartalmazott tulajdonképpen semmi mostanában divatos, trendi témát, sem az idegeket borzoló közéleti aktualitást, se testrészvillantást. 1, 2 és 3. Úgy. Aha, szép. Tök jó. Aha, szép. Vagy mégse? Nincs kegyelem, pernahajderek. Nem úsztok meg! Simán lehet, hogy nem sokára jelentkezem. Addig is vigyázzatok magatokra, mindenkinek csók, ölelke és piszi-puszi.